Ha nem lenne podcastünk legelején ez a pármondatos technikai bevezető, talán már hiányolnák is. Nos, továbbra is biztatom önöket a feliratkozásra, amit a youtube.com-on megtehetnek, a képernyőnk alatt kissé balra található feliratkozás gombra kattintva, de aki a Facebookon követ bennünket, ott a fejléc alatt kissé jobbra található követem gombot nyomja meg, és azzal már fel is iratkozott. Itt a YouTube-on alig 3 év alatt 500 000-en iratkoztak fel hozzánk, és olyan rakétasebességgel nő ez a szám, hogy csak az utóbbi 1 hónapban nem kevesebb, mint 21 000-en csatlakoztak, előtte is havi 10-13 000 volt a feliratkozások száma, amit nem tudok, vagy talán nem akarok másként értékelni, mint munkánk elismerését. Köszönöm önöknek a kitartó vagy egyre élénkülő figyelmet, érdeklődést, igyekszünk alkalomról alkalomra megszolgálni ezt. Ígértem valamikor január elején, sőt 3 hete is, hogyha elérjük a 500 000 feliratkozót, akkor ismét tartunk egy úgynevezett önök kérdeznek, én válaszolok jellegű műsort. Ehhez biztattam is nézőinket, hallgatóinkat arra, hogy küldjenek kérdéseket nekünk, és ha elég sokféle eredeti kérdés érkezik, beváltom az ígéretemet. Nos, a helyzet az, hogy az elmúlt 3 hétben nem valami sok kérdés érkezett, és a kérdések többsége sem izgatott fel különösebben, így tulajdonképpen eltekintenénk a fórum jellegű műsortól, illetve annyi engedményt még tennénk, hogyha mondjuk június 15-ig érkeznek még izgalmas kérdések, akkor lesz ilyen kérdeznek, válaszolok műsor, de ha nem, semmi baj, megyünk tovább újabb témával, újabb vendéggel. E-mail címünk, ahová rövidre fogalmazott kérdéseiket június 15-ig tehát elküldhetik, studio@friderikus.hu, a kérdések a podcast készítéssel vagy személyemmel kapcsolatosak lehetnek, vagy bármi más, ami az eszükbe jut. Ennyi volt tehát a technikai bevezető, és akkor jöjjön rövid előzetes mai témánkból, vendégeinktől. Ugye most egy alternatívát látunk, azzal szemben, hogy semmilyen alternatíva nem volt eddig. És ezért azt szeretném mondani, hogy a mi felelősségünk az ugye 3 utat kínál nekünk. Az első, ez a Bartus-féle út, és még sok értelmiségi barátom útja, akik maguk vágják el Magyar Péter torkát, vagy azért, mert túl fideszes, vagy azért, mert nem eléggé rendszerváltó, és így tovább. Tehát meg kell tőle szabadulni, azt a kevéske karcot, amit ezen a jégpáncélon ő ezzel ütött, hagyják, hogy összenőjön. A 2. számú, ez a mi lelkiismeretünk, a 2. számú alternatíva, így elbeszélgetünk, és megvárjuk, amíg Orbán Viktor és Kopói átvágják Magyar Péter torkát, vagy ellenállhatatlan ajánlatot tesznek neki. A 3, hogy megpróbáljuk magunkkal ragadni, tehát próbálni arra az útra téríteni, ami mintha lehet, hogy látszik. Az én habitusomhoz közelebb áll az, hogyha szeretném megérteni, hogy miért zajlik ez, miért pont Magyar Péter, miért van az, amiről, és akkor itt csatolok vissza a kérdésre, miért van az, hogy hamarabb van messiás, mint a messiásnak bármiféle üzenete a tömegnek, amely őt a pajzsára emelte. Tehát ez ugye tényleg nem logikus dolog, és ez könnyen belátható. Hogy nincs üzenet? Hát dehogy nincs. Hát az az üzenet, hogy ti ugye a kegyelmi botrányban átléptetek minden erkölcsi Vegyük határt. vissza a hazánkat, meg váltsunk elitet. Ilyen című üzenetek vannak, csak ez engem kísértetiesen emlékeztet arra, amikor 2008-9 tájékán gyakorlatilag üres lapra szavaztak az emberek 2/3 egy másik választási rendszerben, egy sokkal kiegyensúlyozottabb, sokkal konszolidált nyilvánosságszerkezetben a Fidesznek, úgy és anélkül, hogy bármit kellett volna ezért ígérjen, vagy bármilyen programot le kellett tegyen ezért Orbán Viktor. Egyszerűen véget ért valami más, abból kiábrándultak az emberek, úgy látszik azóta is, hogy visszavonhatatlanul, és egyszerűen a másik oldalon ott volt egy üres lap, amit aláírtak. És most már sokan azok közül, akik aláírták, például Márki-Zay Péter, például Magyar Péter, azt mondják, hogy nem volt jó ötlet aláírni ezt az üres lapot. Én csak azt kérdezem, hogy akkor most miért lenne jó ötlet aláírni?
Az utóbbi 3,5 hónapban, február óta sokan mindenféle szempontból próbálják megfejteni, miben áll a politikai életbe berobbant Magyar Péter titka. Hogyan lehetséges, hogyan képes 10 és 100 ezreket országosan megmozgatni ez az ember. Mivel magyarázható, hogy amerre jár, ezrek és ezrek hallgatják, pedig korábban jószerével létezéséről sem tudtunk, legfeljebb annyit, hogy Varga Judit igazságügyi miniszter férje, aki zsíros állásokat, tisztségeket tölt be a NER-ben. Miért van az, hogy miközben gyakorlatilag ugyanazokat mondja, mint amikkel 2010 óta érvel az ellenzék, mégis úgy tapsolnak neki minden főtéren, mintha most hallanák először, hogy a Fidesz lop, és bajban van az oktatás meg az egészségügy. Csillag István nemrégiben az Élet és Irodalomban megjelent cikkében így ír a Magyar Péter féle jelenségről, idézem. Ő volt az egyetlen, aki felismerte, hogy politikai válaszra vár az egyetlen hónap alatt, február elejétől márciusig kirobban népharag. Az a sorsközösség, ami a mellette tüntetőket összefűzi, nem más, mint hogy tűnjön el ez az erkölcsileg vállalhatatlan Orbánista bűnszervezet. És kérdem én, nem ezt kell követelni? Ő az önkényuralommal szemben a szabadságot, a választás lehetőségét védi, másképpen fogalmazva liberális gondolkodású ember. Ezzel szemben Kele János a 24.hu oldalán megjelent terjedelmes írásában a következőket írta, idézem őt is. Ő az első, aki megértette, milyen versenyszámban indul az ellenfél. A Fidesz ugyanis kormányzás helyett évek óta egy gondosan megmunkált szuperhős eposzt farigcsál. A hőskultusz pedig, mivel szükségtelennek és kontraproduktívnak láttatja a vitákat és a kompromisszumokat, elsorvasztja a demokráciát, a képviseleti rendszert, a médiapiac ellenőrző funkcióit, és nagy általánosságban azokat a társadalomszervező erőket, lásd még politikai pártok, amelyek a korábbi évtizedekben képesek voltak a társadalomban megjelenő különféle érdekeket és értékeket artikulálni. Nos, ha egy mondatban akarnám összefoglalni a két vélemény különbségét, azt mondanám, hogy az egyik szerint Magyar Péter a szabadságot védi, a másik vélemény szerint épp ellenkezőleg leépíti azt. Miközben pontosan tudom, hogy sem az egyik, sem a másik szerző nem tartozik sem Magyar Péter zsigeri rajongóinak, sem zsigeri gyűlölőinek táborába. Érveik vannak mellette és ellene, épp ezért gondoltuk, hogy egy asztalhoz ültetjük őket, hogy a saját véleményükkel segítsék azokat, akik még a mai turbulenciák közepette sem csak érzelmileg közelítenek a politikához, hanem használják a tudásukat és eszüket, továbbá szeretnék és tudnak is gondolkodni, nem pedig a sokaság szólamait teszik a magukévá. Vitatkozni, eszmecserére hívtuk tehát ma ide Csillag István jogászt, egykori SZDSZ-es minisztert, és Kele János közgazdászt, a Momentum egykori elnökségi tagját, de természetesen őt sem ebben a minőségében. Kérem szépen, kezdjük ott, hogy mindketten megerősítik, egyelőre csak röviden egy bővített mondatban, hogy Csillag István a Magyar Péter jelenség mellett tört láncsát az Élet és Irodalomban megjelent cikkében, ugye? Ez így történt, mert hogy karcolja a jégpáncélt. Ebbe majd belemegyünk, hogy hogyan Kele János a Magyar Péter jelenség veszélyre hívta fel a figyelmet a 24.hu megjelent terjedelmes írásában. Veszélyekre próbáltam fölhívni a figyelmet, és próbáltam megérteni, és talán értetni. Mielőtt elkezdjük, fontos az, hogy bemutassam azon nézőinknek önöket, akik nem ismerik, rövid életrajz formájában szoktam ezt tenni. Tehát először Csillag Istvánt. 1951-ben született Budapesten, 72 éves, apja a Gördülő Csapágy Művek vezérigazgató helyettese, anyja a Bányászati Kutatóintézet osztályvezetője volt. Csillag István 74-ben summa cum laude minősítéssel diplomázott az Eötvös Loránd Tudományegyetem jogtudományi karán, az egyetem befejezése után a Pénzügyminisztérium államigazgatási szervezési intézetében kezdett dolgozni, 1976-tól a Pénzügyminisztériumban, 1987-től 2002-ig pedig a Pénzügykutató RT ügyvezető igazgatója és vezérigazgató helyettese volt.
1986-tól az állami vállalatok társasággá alakulásának egyik kezdeményezője, a társasági törvény megalkotására létrejött munkabizottság tanácsadója, az állami vállalatok társasággá történő átalakulási eljárásáról szóló törvénytervezetének kidolgozója. Részt vett a pénzügykutató képviseletében az első privatizációs programban, elkészítette az állami vagyonügynökség létrejöttére az önprivatizációra vonatkozó törvénytervezetet. 1996-97-ben a társadalombiztosítási törvény ennek keretében a magánnyugdíjpénztárak létrehozására irányuló munkák jogi koordinátora, a tárcaközi munkabizottság társelnöke. 99-2000 között a Szabad Demokraták Szövetsége a Korszakváltás programja című 10 éves átfogó program szakmai koordinátora, a kutatási munkák vezetője. 2002-től 2004-ig gazdasági és közlekedési miniszter volt, majd 2005 és 2010 között a Magyar Export-Import Bank és a Magyar Exporthitelbiztosító elnöki székében ült. 2011 óta az Óbudai Egyetem Keleti Károly közgazdasági karán tanít. Több száz cikket, tanulmányt publikált szaklapokban, a Lengyel Lászlóval közösen írt Vállalkozás, Állam, Társadalom című műve 1985-ben látott napvilágot, nős felesége értékpapír szakértő, befektetési bankár, felnőtt gyerekei közül fia közgazdász, tudományos tanácsadó, lánya, hídtervező, mérnök, statikus. Nagyot nem tévedtem? Nem, természetes. És akkor a másik vendégünk, Kele János életrajzkivonata. Kele János Karcagon született 1991-ben, 32 éves közgazdász, fejlesztéspolitikai szakember, futballszakíró, apja villamosmérnök, anyja könyvelő. Kele János egyetemi tanulmányait a Debreceni Egyetem közgazdasági, majd gazdaságtudományi karán folytatta, ahol 2016-ban kiváló minősítéssel végzett nemzetközi gazdaság és gazdálkodás mesterszakon. Az egyetem elvégzése után a miniszterelnökségen kezdett el dolgozni, ahol az Európai Uniós források felhasználásával kapcsolatos tevékenységekkel foglalkozott, valamint a gazdaságfejlesztés és innovációs programok értékeléséért felelt. 2018-ban átkerült az Innovációs és Technológiai Minisztériumhoz, ahol elemzőként dolgozott. 2021-ben elvégezte a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Európai Uniós közszolgálatra, illetve versenyvizsgára felkészítő képzését. 2021-től a Budapesti Vállalkozásfejlesztési Közalapítvány általános, majd projektigazgatója lett, itt elsősorban mikro, kis és közepes vállalkozások finanszírozásával, mentorálásával foglalkozik. 2011-től kezdődően folyamatosan jelentek meg cikkei, taktikai elemzései, elsősorban futballmérkőzésekről, majd rendszeresen jelentkező foci blogot is írt, ez az angol futball hazai szerelmeseinek kedvencévé vált. Ugyanakkor műsorvezetője volt az angol foci bajnokság eseményeit hétről hétre feldolgozó közös Albion című podcastnek, de szakértőként a Premier Liga mérkőzések magyarországi televíziós közvetítéseiben is közreműködött. 7 éve az egyik leglátogatottabb internetes portálon, a 24.hu-n, főként a Bajnokok Ligája találkozókat és a magyar válogatott meccseit elemzi, továbbá a Zicser című műsor házigazdája is. Ami Kele János politikai pályafutását illeti, 2022-től másfél évig tagja volt a Momentum mozgalom országos elnökségének, de idén áprilisban kilépett a pártból. Angolul felsőfokon, németül és oroszul középfokon ír és beszél, nős, felesége okleveles biomérnök. Hobbija a foci, de emellett az olvasás és az úszás is. Diákkorában elsősorban hát- és gyors úszásban jeleskedett. 2006-ban például országos diákolimpiát nyert a karcagi gyorsváltó tagjaként, illetve egyéniben ezüstérmet szerzett hátúszásban. Hát ezzel nem dicsekedett. Az életrajzában ezt nem írta bele, ezt csak úgy véletlenül találtuk. Véletlenül? Nagyon jó, hogy ez is fönt van valahol az interneten. De pontos. Nos, a nagyvonalakban mindkettőjük életpályát nagyjából jól ismertettem, akkor már csak pár másodperccel kérem a türelmüket, mert nem hosszabban, mint fél percben most bejelentkeznek támogatóink, és aztán belekezdünk. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Gree energiahatékony légkondicionálók és hőszivattyúk hazánk és a világ első számú klímamárkájától. Gree, az otthon nyugalma. Fedezze fel a világ szépségeit az OTP Travel hajós útjain is. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra!
És akkor rátérünk mai találkozónk tárgyára, Magyar Péterre. Ahogy azt a podcast elején leszögeztük, Csillag István az Élet és Irodalomban pár hete közzétett alapos írásában Magyar Péter mellett érvelt, míg Kele János a 24.hu oldalán, ugyancsak a közelmúltban közzétett írásában Magyar Péter ellenében foglalt állást. Megkérem önöket, hogy nem több mint egy-egy percben röviden adják összefoglalását pro és kontra álláspontjuknak Magyar Péterrel kapcsolatban. Magyar Péter ráült arra a tömeghangulatra, amit a kegyelmi ügy váltott ki, és ráérzett, hogy ennek politikai következményei kellene, hogy legyenek, és ezeket a politikai következményeket egyedül ő képviseli, abban az értelemben, hogy lemegy, és azon a nyelven, azon a hangon szólítja meg azon választókat, akik hajlandóak őt meghallgatni egy teherautó platójáról, és ez önmagában újdonság, ezzel most azt mondanám, ezt a jégpáncélt, mint ami ezt a diktatúrát jellemzi, azt megpróbálja megrepeszteni, ez az erénye, és én azt gondolom, hogy ezt helyesen és hasznosan teszi. Engem az érdekelt nagyon, hogy miért éppen most, ez talán az egyszerűbb kérdés megválaszolni, és miért éppen Magyar Péter, és miért ekkora dinamikával. És igazából arra jutottam, hogy van egy szuperhőssé megképzett politikusi ideál, ami egyfelől Orbán Viktor most már több mint 10 éve, és másrészt valami ilyesmit próbál, és valamelyest tud is építeni Magyar Péter, és hogy ennek mik lehetnek az okai, mik lehetnek a következményei, és hogyan hat ez mondjuk a pártrendszerre, maradnak-e Magyarországon pártok. De miért jutott arra a következtetésre, hogy inkább óvakodni kell Magyar Pétertől, mert cikkét, ha nagyon leegyszerűsítve összegzem, akkor valami ilyesmi a végkövetkeztetése? Szerintem alapvetően minden ismeretlen dologtól, vagy precedens nélkül dologtól nem árt óvakodni, tehát szerintem ez egy ilyen javallott magatartásforma, főleg amikor ilyen gyorsan történnek ekkora változások, és hogy olyan ember váltja ki ezeket a változásokat, akiről semmit nem tudunk azon kívül, amit magáról elmond, meg amit mások mondanak róla, és vagy igaz, vagy nem. Tehát van egy elképesztő bizonytalanság az ő személyével kapcsolatban, olyan ellentmondások kerülnek elő 1-2 évvel ezelőtti nyilatkozataiban, egészen mást mond közpolitikai fogalmakról, jelenségekről, dolgokról, mint ma, és ez egy nagyfokú bizonytalanságot rejt, amitől szerintem általánosságban nem árt óvakodni, és elgondolkodni, hogy mi lehet a kiváltója. Mit gondolnak arról, hogy miért van ennyire kiéhezve Magyarország népe, hogy településenként százak, sőt inkább ezrek várják mindenütt, hogy meghallgassák Magyar Pétertől tulajdonképpen ugyanazt a szöveget, amit már többször meghallgathattak például a Facebookon, az előzőleg meglátogatott települések alkalmával, kiegészítve azzal, hogy szinte minden magyar településhez van valami családi kötődése, de mire lehetnek kiéhezve a magyar választók, amiért ilyen nagy számban várják szinte minden településen őt? Az ő sikerének a titka a személyesség, a közvetlenség, és az, hogy ő hitelesnek tűnik a tekintetben, hogy ott volt köztük, olyan párbeszédeket, részleteket tud elmondani, elhinteni, amely ezt a kritikát nem absztrakt, hanem személyes szinten tudja hitelessé tenni. Szerintem ez egy fontos mozzanat ennek az ügynek, hogy Magyar Péter nem mint politikus jelent meg a nyilvánosság előtt. Tehát még csak nem is arról van szó, hogy ez úgy kezdődött ez a jelenség, hogy választók ki voltak éhezve egy új típusú, új tónusban megszólaló, új programot, víziót meghirdető politikusra, aki így lépett be a közélet színpadára. Magyar Péter dezertőrként lépett ki a nyilvánosság elé. Hogy? Dezertőrként. Mint aki azt mondja, hogy ott hagyja azt a biztonságos politikai közösséget, azt az akolt, amiben addig ő szocializálódott, sútba dobva mindent. Itt az időpillanatnak nagyon fontos szerepe van, mert egy olyan pillanatot választott ki erre, minden bizonnyal célzatossággal, tudatosan, amikor ezt egy nagyon egyszerű, könnyen érthető, nagyon könnyen azonosulható morális síkra tudta helyezni, azt mondta, hogy itt van ez a kegyelmi ügy, na ez mégiscsak megbocsáthatatlan, ez mégiscsak elnézhetetlen, ez mégiscsak undorító és gyomorforgató, és én eddig tudtam velük menni, és nem tovább. Most, hogy ez volt az igazi ok, azt csak találgathatjuk, de ez hozzáadott ez a balladai homályhoz, ami körülrengte Magyar Pétert a kezdet-kezdetétől, és elkezdett szaftos sztorikat mondani látszólag,
szűrő nélkül beszélt, mintha csak ott jutna eszébe, jelzőket aggatott, tónizta Rogán Antalt, és így tovább, és így tovább. Elkezdett egy szappanopera-szerűen működni az egész sztori, ahol van egy szereplő, aki bárkire bármit mondhat, elhozza a fényre azokat a történeteket, amit addig csak sejtettünk vagy valószínűsítettünk, és hát ez ebben a nyilvánosság szerkezetben ez döbbenetesen népszerű, döbbenetesen érdekes. Egy olyan magyar politikai élet volt, ahol nem történt semmi 10 éve. Ehhez képest jött egy szereplő, aki látszólag minden ilyen határt fölrugott, minden ilyen begyepesedett, kicsit ilyen langyos vízre emlékeztető szabályt, határt átlépett, és egyszerűen ettől rendkívül érdekes volt. És akkor erre jött rá egy következő rétegként a családi dráma, vagy ez a családi szál, ahol aztán tényleg az ilyen brazil, meg dél-amerikai szappanoperákra jellemző fordulatok, ki mond igazat, ki hazudik, ki a jó, ki a rossz. Ezt ő maga gerjesztette? Ez a hatalomnak volt a válasza az ő megjelenésére, az ő diszkreditálására, de ez mind hozzájárult ahhoz, hogy ő ott tartson, ahol tart. Magyar Péter egy szerelmi csalódásként élte meg azt, ami történt a kegyelmi ügyben, és Orbán Viktorból kiszeretett. És úgy gondolta, hogy ez a rendszer, aminek ő is részese, ez valószínűleg ebben a formájában nem tartható, és ő ebből kilépett. Önök szerint hibázott-e Orbán Viktor, amikor magára vette a kegyelmi botrány ügyet, és kirúgta a két legnépszerűbb politikusát, Novák Katalin köztársasági elnököt, illetve az igazságügyi minisztert, Varga Juditot? Miért nem hallgatta agyon a botrányt Orbán, hogy általában véve szokta az ilyen ügyeket? Miért nem várt 1-2 hetet, hogy előjön a botrány, viszont így a lemondatások időben elhúzták, és életben tartották ezt az egész ügyet? Szerintem az egy félreértés, hogy a propaganda az mindenható fegyver. Tehát létező valós ügyeket, valós morális felháborodást kiváltó, akár a táboron belül is megosztó ügyeket, azt nem lehet szimplán elhallgatni. Tehát valószínűleg az volt a mateke mögött, a döntés mögött, hogy bár az M1 híradóban, meg a Hír TV-n, meg másutt ez nyilván soha egyszer sem került szóba, de a fideszes szavazók, a polgári körök maradékaiban lévő emberek, azok erről igenis beszéltek egymás között. Mindenkihez eljutott a hír, mindenki tudott róla, és senki nem értette, hogy mi történt. Azért, hogyha kicsit visszatérünk az eredeti allegóriához, hogy Orbán Viktor hogyan van itt megépítve Magyarországon, lényegében nem létezik Fidesz, Orbán Viktor van, Orbán Viktor akarata van, és Orbán Viktor emberei hajtják végre ezt az akaratot a közigazgatás, meg a politika különböző szintjein. Van ez a mindenható, mindent előrelátó, én ezt úgy hívom, hogy szuperhős politikus képe. Most ezen a megépített közéleti univerzumon belül nem képzelhető el ennek a botránynak jó feloldása. A fideszes logika mindig az, hogy azonnal elvágni. Azonnal elvágni a botrányt, azonnal fellépni megoldóként, és minél inkább rövidre zárni. Egyébként nem lehet az, hogy Orbán megfontolásai között az is szerepet játszott, hogy kapóra jött neki, hogy eltávolítsa a két potenciális konkurensét? Ő építette föl ezeket. Ha most bábjátékot játszanánk, ugye ismeri azt, amikor főzőkanál bábok is vannak, ez az ő két főzőkanál bábja, ez a két csaj, akiket fel tud mutatni. Tehát neki ez egy fontos eredmény és egy nagy veszteség. Hát egy darabig, de amikor Novák Katalin szuverén lett és önálló útra tért, mert bizonyos külpolitikai megnyilvánulásai nekem úgy tűntek, hogy nem egyeztetettek. Ebben a rendszerben, ahol minden egyes döntést, hogy milyen WC-kefét szabad beszerezni a püspök úrnak, az Orbán Viktor hozza meg, ilyen nincs. Hát nem hiszem, hogy Novák Katalin önálló útra tért. Semmilyen döntést nem hozhatott meg. Tehát nekik az volt ebből következően ebben az ügyben a döntésük, hogy próbáljuk meg odadobni az éhes farkasoknak ezeket a csajokat, majd ezek befogják, ezzel be tudjuk fogni a szájukat, és én kiállok, és már azonnal alaptörvény módosítást javasolok, én mosom kezeimet, én fönn lebegek a felhők fölött. De ez nem jött be. Novák Katalin esetében jelentek meg olyan cikkek, hogy voltak olyan momentumok, olyan döntések, olyan kommunikációs panelek, megszólalások a köztársasági elnökasszony oldaláról, amik nem arattak egyöntetű sikert a kormányfő környezetében sem, illetve a Fideszen belül más erőközpontok környezetében sem. Hát akkor mégsem volt minden egyeztetve, nem ezzel volt, azt erősítették. Állítólag nem volt minden egyeztetve, hogyha hihetünk ezeknek a cikkeknek. Konkrétan van egy ilyen történet, amikor Lázár János állítólag a Honti Hanna rezidencia felújítása kapcsán lehúzott valami medence, uszoda
építési költséget, hogy na ez biztos nem fogja a köztársasági elnök asszony ezt a rongyrázást és urizálást, és erre válaszul ugye ott visszaküldött egy törvényt kétszer is Novák Katalin, amire második alkalommal Lázár János úgy válaszolt, hogy vagy gyávaságból tette ezt a köztársasági elnök, vagy pedig valamilyen komcsi reflex működik. És állítólag ez a komcsi reflex, ez a miniszterelnök kedvenc szavajárása, és ezzel üzenték meg Novák Katalinnak, hogy ez a miniszterelnök közvetlen környezetéből jön, hogy eddig és ne tovább. És ugye erre rakódott rá aztán ez a balhé. Ezzel együtt szerintem, hogyha nem vág ez ennyire a tábor szívébe, akkor nem engedik el Novák Katalint, mert azért ennek irtózatos nagy költsége, hogy 3-ból most már a második köztársasági elnököt kell idő előtt meneszteni. Ez nem néz ki politikai költsége. Politikai költsége persze, de Orbán Viktor azért arról híres, hogy ezeket a költségeket gyorsan leírja, hogyha a saját jól felfogott érdeke úgy kívánja. Visszatérve Magyar Péterre. Február 11-én a Partizánban Magyar Péter még azt állította, még viccnek is rossz, hogy politikai pályára lépjen, de már akkor is belengedett 2 dolgot. Egyrészt az, hogy kívülről nagyon nehéz Orbán rendszerét leváltani, és hogy ez a jelenlegi ellenzékkel teljesen lehetetlen, vagyis már itt rögtön neki ment az ellenzéknek. Másrészt ebben a február 11-i Partizán interjúban azt is felvázolta, hogy mégis lehetséges Orbánt leváltani, ha létrehoznak egy középpártot, így fogalmazott, a középpárt kifejezés az ő kifejezése. És ahogy teltek a napok, hetek, folyamatosan úgynevezett fontos titkokat árult el, például arra, hogy Orbán 500 eurós bankjegyet kapott elő valahol a zakója zsebéből, talán az egyik Európa Tanács ülés szünetében, és megkérte az egyik kollégát, hogy a lányának valami minőségibb teát, vagy nem tudom mit vásároljon. Február 27-én pedig a Telexnek már arról beszélt Magyar Péter, hogy sokan győzködik, lépjen be a politikába. Mindezekre az előzményekre tekintettel az önök véleménye szerint megtervezett volt az ő politikai szerepvállalása, és csak eljátszotta ezeket az előzményeket? Ami itt történt, ez egy belesodródás. Tehát ő megérezte azt a tömeghangulatot, mint ami körülvette a kegyelmi botrányt, rezonált rá a Facebook posztjában, az ő Facebookja alapján elindult a Partizán elképesztő népszerűséget hozott neki, ő erre fölült, és tulajdonképpen nem tudta megtagadni magától azt az érzést, hogy ő tud politikai következmények irányába mutatni. Az ember azt cél nélkül ritkán teszi szerintem, hogy rögzít egy beszélgetést a feleségével, kifejezetten politikai jellegű beszélgetést, valamiféle terve Magyar Péternek volt az ő saját jövőjére vonatkozóan. Hogy ez az lett volna, hogy ő egy ellenzéki pártot alapít, ami aztán 3 hónap alatt 25-30%-os népszerűségre tesz szert állítólag a választók között, azt kötve hiszem, mert hogy ez a mi politikai képzeletünket az elmúlt 30 évben alapján eléggé meghaladó képzelgés lett volna, szóval ilyet nem tervez ember. De ugyanakkor valamire ő készült, és valamire ütőkártyákat gyűjtött magának, ez a hangfelvétel ezt bizonyítja. Azt is tudjuk, hogy ő januárban még Mészáros Lőrinc valamelyik bankjánál, cégénél, vállalatánál volt állásinterjún, állás után kilincselt, győzködte a döntéshozókat arról, hogy alkalmazzák őt, nyilvánvalóan ezzel is lehet összefüggés a hangfelvételekben. Nem tudjuk, mi történt, azt tudjuk, hogy egy ponton a rendszer és a rendszer vezetője, Orbán Viktor ejtette Varga Juditot. Na most ezek nyilván a Magyar Péter kezében lévő ütőkártyáknak az értékét meglehetősen lecsökkentették. És innentől új helyzet van, és innentől nagyon nehéz megmondani, hogy Magyar Péter mennyire látott előre, mennyire beszélt őszintén akkor a Partizánnak, amikor azt mondta, hogy esze ágában sincs politizálni, hajlamos vagyok ezt egyébként elhinni neki, de hát ugye azt is tudjuk, és ez egy mélyen emberi dolog, ezt mégiscsak emberek csinálják a politikát, akiknek megvan a maga hiúsága, megvan a maga ambíciója, megvannak a maga érzései, és azért a figyelem, meg a népszerűség az egy nagyon erős drog, és arra nagyon könnyen rá lehet kapni. Tóth Zoltán választási szakértő ugyancsak az Élet és Irodalomban pár hete azt írta, idézem, 2 hónap alatt ekkora politikai sikert nem lehet elérni, legalább 1 éves titkos előkészületekre volt szükség. Ugyanis időszükséglete van a humán erőforrás megtervezésének, a logisztikai háttér megteremtésének, a kampánystratégia kidolgozásának, a médiaterv elkészítésének, a jogi lépések végiggondolásának, nem beszélve a sok-sok millióra tehető költségekről,
részéről, tüntetések, hangosítása, kivetítők, biztonsági emberek tucatja, beszédírók, önkénteseket szervező hálózatok, ajánlásgyűjtők, benzin, média, iroda, számítógépek, internetes szavazása jelöltekről és egyéb dologi kiadások. Tóth Zoltán szerint tehát, akármit is állít magyar, igencsak megtervezett volt az ő politikai szerepvállalása. Általában a politikát, főleg azok, akik hosszú időn keresztül követték egy korábbi nyilvánosság szerkezetben, korábbi technológiai környezetben, hajlamosak sokkal bonyolultabbnak látni, mint amilyen valójában. Nem ugyanez a volumen, nem ugyanez a dinamika, de amikor a Momentum megalakult és párttá vált, igen, jöttek emberek, ajánlottak föl ingyen munkát, ajánlottak föl rengeteg sok dolgot, ők majd klippet csinálnak, ők majd videót vágnak, ők majd zenét szereznek, ők majd megszervezik a kitelepüléseket, ők majd széket hoznak innen-oda-amoda. Igen, olyanok is, akik pénzt is adtak szívesen benzinre, utazásra, stb. Hogyha van egy ilyen felhajtó, és ennek a sokszorosát tudta Magyar Péter kiváltani, tehát nem a volument akarom hasonlítani, én el tudom képzelni, hogy ez működhet így. Ugyanakkor abban is biztos vagyok, hogy van egy olyan szűk környezete Magyar Péternek, barátok, kollégák, bizalmasok, akikkel hosszú ideje beszéltek már arról, hogy mit lehetne tenni abban az esetben, hogyha kilépnek a politika színpadára. Azért ez a online szavazunk a jelöltekre, és majd úgy áll össze a lista, hát igen, voltak olyan emberek, akik online szavazással kerültek oda, vagy direct castinggal kerültek oda, influencerek, stb., de abban is biztos vagyok, hogy itt többen, akár a budapesti, akár az európai parlamenti lista kapcsán kipróbált régi bizalmasai Magyar Péternek, akik valószínűleg többet tudnak ezekről a kérdésekről, mint mi. Ez másképpen nem működik. Vadidegen embereket nem enged oda senki ilyenkor. Azért az is feltűnő, hogy hónapok óta Magyar Pétert látjuk a színen, egy-két színészt, illetve énekest még mellette, de politikai szempontból értelmezhető, fajsúlyos embert egyet sem. Nem tudjuk, hogy ki segít neki, ki áll mögötte, ki az ő Habony Árpádja, azaz az ő ötletgazdája, mert azt ugye csak nem lehet elhinni, hogy miközben egy nap 3-4 településen szónokol és szelfizik, azt is kikurkázta a Facebookon, meg az összes fórumon, hogy hová kell kommenteket írni, hová éppen mit kell írni, kinek kell írni, sőt, településtörténeti adatokat gyűjt a fellépéseihez, és kitalálja azt, hogy mi legyen jó a következő, vagy a megtervezett következő időszakra. Szóval ezt egy ember szerintem nem képes elvégezni, ez politikában jártas segítőkre van szükség, nem? Ugye, ha nem túlozzuk el a dolgot, akkor voltak éppen egy 8-10 fős stáb, ezt minden további nélkül meg tudja oldani. Aki megjelenik, az egy személy. Ez az egy személy hihetetlen munkabírással bír, ez önmagában nem lenne elég, elismerem, de nem arról van szó, hogy emögé az 5. hadoszlop, ugye, hogy ezt szokták mondani, besegít neki, miközben ugye az összes ellenzéki párt meg valamiért nem tudja fújni a passzát-szelet. A figyelem nagyobb Magyar Péterre. Minden Facebook kommentjét szemlézi valaki, minden interjúját lehozza az összes többi médium, minden egyes vidéki látogatásán százak, de inkább ezrek vannak ott, és ezeket ő élőzi a Facebookon, azt megosztják emberek, az eljut még csomó mindenki másnak a közösségi oldás platformjára. Én ugye szerintem ez a kulcsa, hogy ő miért látszik 3-szor, 4-szer, 5-ször akkorának, ebből nem feltétlenül az a következtetés levonható, hogy ő 5-6-szor annyit dolgozik. 5-6-szor, 10-szer, 100-szor annyian figyelnek rá valami miatt, és erről beszéltünk a beszélgetés ellen, hogy miért van ez, mitől van ez így, és miért nem figyeltek, vagy figyelnek más ellenzéki pártok vezetőire, politikusaira. De akkor azt mondják mindketten, hogy nincs egy politikában jártas csapata ma még Magyar Péternek. Vagy nem tudjuk, tehát ugye sokáig Habony Árpádról sem tudtunk, ő is egy teljesen outsider volt, tehát nem úgy érkezett a Fidesz környékére tanácsadónak, hogy egy kipróbált nemzetközi tapasztalatokkal bíró, nem tudom hány másik pártnál korábban sikerre halmozó ember volt, hanem egy teljesen ismeretlen nobody, akiről kiderült, vagy hát nem tudjuk pontosan, ez a legenda, hogy egy zseni. Ugye az első kampány az még pont egy óriási bukás lett 2006-ban, hogy ez a rosszabbul élünk, mint 4 éve, de azóta van egy ilyen közmegegyezés, hogy ő valamiféle politikai kommunikációs zseni, miközben erre semmilyen tanulmánya, semmilyen korábbi munkája nem predesztinálná. Én nem zárom, hogy van valami ilyesféle ember Magyar Péter körül, vagy netán Magyar Péter maga ennyire tehetséges. Én annyit tudok némi malíciával megegyezni, hogyha
a magyar ellenzéki közvéleményben jól ismert tanácsadók közül bárki ott lenne Magyar Péter környékén, akkor ennél sokkal több hibát követett volna el az elmúlt időszakban. Na akkor, hogy a lényegre térjünk. Önök hisznek abban, hogy a teljes ellenzéket csútba lehet és kell vágni, amire most Magyar Péter törekszik. A közvélekedés szerint, és ezt erősíti minden megszólásával a Magyar is, az ellenzék semmit sem ér, hiszen a 4. ciklusban segíti hozzá Orbánt a 2/3-hoz. Mit várhatnánk valakitől, Magyar Pétertől, aki a Fidesz belső berkeiben szocializálódott, aki védte az úgymond rendőratak sérüléseit, elszenvedőket, mint hogy ugyanazt a szóhasználatot, azt a gondolatvilágot sugározza. Nagyon nehéz ebből és ettől megszabadulni, tehát ezt én nem csupán taktikának vélem, hanem ez egyszerűen, amikor az ember először szabadul ki egy más társaság elé a saját pártcsaládjából, akkor ezt a szótárt viszi magával. 2. számú állításom pedig az, hogy nyilván, ha látja, már pedig látja, hogy a közönség számára a politikai következtetések és a következmények levonása nevezetesen, hogy távozzanak azok a közéletből, akik ezt a kegyelmi botrányt kifőzték, akik ennek a kegyelmi botránynak a hátterében még ráadásul továbbmentek, és akik ennek a rendszernek az mondjuk úgy, hogy haszonélvezői voltak. Ehhez nem kellett nyíltan állást foglalnia az ellenzéki pártokkal szemben, hiszen az ellenzéki pártok követelései, ha nem is a radikalizmusukban, mint amit ő bevállalt, de hasonlóak voltak, tehát ebből nekem nem az következik, hogy ő megsemmisíti őket, előzi őket. Ugye Magyar Péternek most van egy primer politikai érdeke, és az pedig az, hogy ő most sokkal magasabb támogatottságot érjen el a soron következő választásra, mint ezeknek a létező ellenzéki pártoknak bármelyike valaha is ebben a rendszerben. Ez egy primer politikai érdeke, mert az azt jelenti, hogy ő megerősödik ebben a rendszerben, és a következő választásra 26-ra fordulva hozzá kell igazodnia mindenki másnak. Hogy ez egyébként az ország szempontjából jó-e vagy rossz, arról nagyon hosszan lehetne beszélgetni. Nem vagyok meggyőződve arról, én azért hiszek a pluralizmusban eléggé, és szerintem minél többféle ideológia, társadalmi, kulturális réteg a politikán keresztül képes magát képviseltetni a döntésekben, annál jobb. Tehát annál jobb döntések születnek. Ez a mostani rendszer nem olyan, ami ezt elősegíti vagy ösztönzi különösebben. Csak mondanék néhány kutatást, ami szerintem megvilágítja, hogy mi most a közhangulat ezzel kapcsolatban. Ez egy Ipsos kutatás, sok országra elkészítették, a cikkemben idézek ebből néhányat, de van pár sokkoló adat. Azt mondja Magyarországon az emberek 80%-a, hogy a társadalomban a fő szakadék az átlagpolgárok és a politikai gazdasági elit között húzódik. 80% mondja ezt. 69% azt mondja, hogy az országom társadalma összeomlott. Azt mondja 69%, hogy az elit hajlamos arra, hogy a saját érdekei alapján döntsön, és a többi ember igényei nem számítanak. Na most április 6-ai tüntetésén Magyar Péternek váltsuk le az elitet jelszavak hangoztak föl, miközben nehéz lenne megérvelni, hogy Magyar Péter nem ebből az elitből érkezik. Erről van szó. Ezzel együtt működött, és az emberek elkezdték ezt skandálni. Miért fáj ez jobban az ellenzéknek, mint a Fidesznek jelen tudásunk szerint, vagy akár Magyar Péternek? Azért, mert ezek a most létező ellenzéki pártok, ezek a közvélemény szemében elitpártok. Az róluk a percepció, és mindegy, hogy ez mennyire igaz, lehet, hogy ez részben igaztalan, de az róluk a percepció, hogy ezek az elitből érkező, alapvetően budapesti, körúton belüli, egyébként a társadalom szövetébe nem igazán beágyazott pártok, hiszen Magyarországon egyetlen ebben a szempontból néppárt van, és az a Fidesz. Ezért őrá az elitkritika mindig kevésbé erősen hat, vagy kevésbé erősen veszel tőlük, mint az elitpártoknak bélyegzett ellenzéki pártoktól. És még egy dimenziót említenék meg, ez megint a fideszes szimbolika használat, a NER szimbolikájának a használata. Nagyon odafigyelt erre Magyar Péter mindvégig, hogy szimbólumaiban, jelképeiben, szóhasználatában, tartalmi állításaiban lehatárolja magát a 2010 előtti világról. Ugye van egy ilyen a mostani ellenzéki pártokat körüllengő hangulat, és megint csak nem tudom, hogy ez mennyire igaz, de van egy ilyen általános percepció, hogy a közülük legerősebbek, azok valójában a 2010 előtti világot szeretnék visszaépíteni, legalább részben, de az is lehet, hogy egészben. És ezzel kapcsolatban van egy társadalmi ellenállás. Ezt sokan Magyarországon nem szeretnék valami miatt.
És Magyar Péter nagyon odafigyel erre, hogy minden beszédében, minden megszólalásában erről lehatárolja magát. És ennek lehet az a következménye a végén, hogy sokkal jobb eredményt ér el, mint bármelyik másik ellenzéki párt korábban. Milyen érdekes, hogy azért arról elfeledkeznek nagyvonalúan, nem önök, hanem úgy általában, akik ezt a véleményt hangoztatják, hogy például 2019-es önkormányzati választást igen jó eredménnyel abszolválta például az ellenzék, de ez valamennyire 2022-ben is bekövetkezhetett volna, ha nem egy olyan alkatilag meg intellektuálisan alkalmatlan jelöltet állítanak az ellenzék élére, mint amilyen az én véleményem szerint Márki-Zay Péter volt, aki abban a választási kampányban mindvégig, kezdetektől a legvégig árulózta, lesöpörni akarta az ellenzéket, és ezzel tulajdonképpen végig hiteltelenítette. Meg azért ahhoz is mondanék valamit, amit ugye a Népről mondott. A Nép, amely most azért így vélekedik, hogy tehát le az ellenzékkel lesöpörni, olyan csoportok mellett nem vállalt szolidaritást, mint mikor csak egy példát mondok, a tanárok 1 éven át küzdöttek a létrehozott rendszerrel szemben. És soha nem láttunk népi kiállást, nagy népi, össznépi kiállást bármilyen érdekcsoport mellett, amely egyébként jogosan fogalmazta meg az érdekét. Szeretnék annyit elmondani, ugye, hogy az ilyen jellegű populista rezsimek lényegében polgárháborús hangulatot igyekeznek teremteni. Fővárosiakkal szemben a vidékieket, Lázár János ugye, hogy el akarják venni a ti pénzeiteket, pedig ők a gazdagok. Ugyanezt hallgatjuk meg az elit ellenességben, hogy ezek a pártok inkább liberálisok, városiak. De a nép mit is szeretne? Nem az ellentétet, a szeretet nyelvét. Egy demokráciában, ha mi ott élni akarunk, nekem szükségem van az ellenfelemre, hogy holnap is ott legyen. Nekem szükségem van a konzervatívra, és így tovább. Tehát ezt a fajta nyelvet, amire valójában vágynak a választók, picit, hát azt mondanám, az én ízlésemhez képest talán demagóg módon, de sajátította el Magyar Péter, mert állandóan erről beszél, fogjátok meg egymás kezét. Nem érdekes, hogy te előtte liberális voltál, mert ugye most ez a magyarkodás, ez persze megfelel a fideszes szótárnak, de másfelől azt a világot próbálja meg kifejezni, hogy ez az ők és mi, tehát, hogy Orbán Viktor háborút üzen nekünk, én pedig azt mondom, hogy fogjátok meg egymás kezét. Ez 2 teljesen ellentétes gondolkodásmód. Igen, de miközben ezt a szeretet ereje fogjuk meg egymás kezét, kapaszkodjunk össze, eközben zokszó nélkül rendőrt hív egy másik párt híveire a saját tüntetésen a Vártkert bazár előtt. Tehát azt mondja, hogy menjetek el, vagy rendőrt hívok. Tehát, és ebben óriási ellentmondás feszül, ami látszólag jelenleg, és szerintem ez az érdekes, a társadalom vagy a választók nagy részét nem érdekli. Mert ezen felül az ellentmondások ellenére tud valami olyat adni Magyar Péter, amire mintha igény lenne. Bennem fölmerült az a kérdés, hogy nem arról van-e szó ma a Magyar Péter jelenség kapcsán, hogy a magyarok nert akarnak, csak neresek nélkül. Tiborcpistek, meg Mészáros Lőrincek nélkül. De amúgy sok más dolog meg igazából rendben van nekik, és tetszik. Erre azért térjünk vissza, mert ez egy fontos mondat volt, amit most mondott, még ha félig viccesen is hangzott. Magyar Péter kezdettől fogva is visszatérek ide az ellenzéki témakörhöz, ugye 2 frontos támadást indított, ugyanúgy, hogy 2 éve Márki-Zay Péter, a történelem legkorruptabb rendszer ellen, ahogy Márki nevezte ugyannak idején az Orbán rendszert, másrészt az ellenzék ellen, amelyet magyar szerint szintén kitartanak, lefizetnek Orbánék, akár csak ezt 2 éve ugye Márki-Zay is emlegette. Magyar sem nevesít, ezzel pedig tulajdonképpen az egész ellenzéket gyanúba keveri. Ez persze azt erősíti, amit önök mondtak, hogy valószínűleg még az egészet le akarja fújni a saktábláról. De mind a mai napig... Én ilyet nem mondtam. Bocsánat, akkor ön mondta. Igen. De Magyar Péternek volt, és mind a mai napig van egyetlen nevesített ellensége, az ellenzékben, ez pedig Gyurcsány Ferenc, és minden, ami hozzá kötődik, tehát Gyurcsány pártja a Demokratikus Koalíció, meg Dobrev Klára. Mert nem börtönben ülnek, mondja ő, hanem a parlamentben. Nincs egyetlen egy tüntetés, egyetlen egy interjú, egyetlen egy szónoklat sem, ahol ne szedné le a keresztvizet, legfőképpen Gyurcsányról, illetve Dobrev Kláráról, és nevesítve és durván csak róluk van szó. Ennek mi az oka? Erről mit gondolnak?
Azért annyit tudunk Magyar Péternek a politikai szocializációjáról a saját maga, meg részben Gulyás Gergely elmondás alapján, hogy ő a politikai térbe 2006-ban lépett be, amikor ugye az áldozatokat védő, ugye a tüntetések meg a rendőri túlkapások kapcsán az áldozatokat védő valami jogi csoportot alakított, jogsegélyt nyújtott, jogvédelmet nyújtott. Azt gondolom, hogy ez elég szoros összefüggés, mint a Gyurcsány Ferenccel, vagy Gyurcsány Ferenc kormányzásának bizonyos következményeivel, amik ha így történt, akkor bizonyosan hagytak komoly nyomot az ő politikai világlátásán, már itt a Magyar Péterén. Ez is a Fidesz narratíva persze, és ez a történetek valóságával, mintha nem akart volna megismerkedni, ugyanis csak a Fidesz narratívát arra célzok, hogy az ő szocializációja ez volt, hogy ezen keresztül nyert bebocsátást fideszes politikai körökbe először, és ez egy elég meghatározó élmény. A másik pedig a Demokratikus Koalíció a legerősebb ellenzéki párt volt egészen a Tisza párt feltűnéséig, tehát őket kell a kihívó szerephez kiütni a nyerekből, miközben ezzel egy időben az is igaz, hogy Gyurcsány Ferenc a legelutasítottabb politikus vagy ellenzéki politikus az országban. Ez egy nagyon érdekes kontradikció, és ezt felismerve egyszerre lehet támadni a leggyengébbet, meg a legerősebbet, és mind a kettőnek van taktikai értéke, és ezt felismerve ez egy pragmatikus hozzáállás is tud lenni a Magyar Péter részéről. Odáig ment Magyar Péter, hogy a Kossuth téri tüntetésen azt mondta, idézem, meg kell mutatnunk, hogy létezik Magyarországon egy olyan ütőképes erő, amely valóban le is akarja győzni az Orbán-Gyurcsány korszak által kiépített feudális függőségen alapuló rendszert. Azóta persze a sorrend már meg is fordult, ma már többnyire Gyurcsány-Orbán rendszerről beszél. Nyilván érzi azt a kockázatot is Magyar Péter, amivel minden más valamiféle ellenzéken belül rendszerváltás igényével fellépő politikai szereplő megjelent a palettán, és ez lehet az LMP-től a Együttön át a Momentumon keresztül sok mindenki, Márki-Zay Péterrel bezárólag. Mindegyiket végül is úgy végezte ki a Fidesz, hogy egyszerűen összegyurcsányozta őket. Azt mondta, hogy hát Karácsony Gergely valójában nem Karácsony Gergely, ha az utcán járunk, hanem Gyurcsány Ferenc kisfia, meg nem tudom milyen reklámfilmeket, vagy borzasztó propagandafilmeket forgatnak. És nyilván Magyar Péter is érzi ezt a veszélyt, már megpróbálták bevetni ellene, és ezért próbál minden irányból lehatárolódni Gyurcsány Ferencről, és nyilván ezt valószínűleg túl is kompenzálja ez a jó hiszemű olvasatom. Kicsit rosszabb hiszemű olvasatom pedig az, hogy valójában így gondolja, és kicsit utalva erre az elittel kapcsolatos attitűdöket mérő kutatásra, lehet, hogy arra is bazírozik, hogy a magyar embereknek egy tekintélyes része meggyőzhető olyan típusú összeesküvés elméletekről, amiknek ugye azért az utóbbi években elég nagy reneszánszát éljük, hogy ez a két ember itt megegyezett valamiről, és együtt működtetik itt a rendszert. Már hogy Orbán és Gyurcsány. Igen, mert hogy ez egy klasszikus összeesküvés elmélet, amiknek mondom nagy reneszánsza van, és lehet, hogy a Magyar Péter azt gondolja, hogy ezzel ő tud politikai krediteket szerezni. Én 3 verziót ollóztam össze különböző véleményvezérektől, publicistáktól. Melyik magyarázat lehet az igaz, kérdezem önöket. Az, hogy Magyar Péternek a Fidesz emlőin felnevelkedve a Gyurcsány gyűlöletet verték a fejébe, és mert ezt tanulta, csak erre a srófra képes járni az agya. Vagy az, amit talán az Amerikai Népszavában Bartus László tollából olvashattam, amit tudnék, megbízása van Magyar Péternek arra, hogy ami Orbánnak 2006 óta nem sikerült, eltávolítani Gyurcsányt a politikából, azt most tegye meg ő, vagy esetleg felmérte, hogy Magyarnak a saját középpártjához, elsősorban a Demokratikus Koalíció 900 000, 1 millió szavazójára van szüksége, tehát a Sárgaföldig le kell járatni a DK-t. A többi párttal nem kell foglalkozni, azokat felfalja. Minden felmérés szerint Orbán törzszavazóit nem érinti magyar jelenléte, csak legfeljebb a peremről szakít le, az összes többit felmorzsolja, tehát nincs olyan nagy tétje magyar fellépésének Orbán számára, mint Gyurcsány jelenlétének a maga 900 000, 1 milliójával. Ugye ennek a most meglévő rendszernek az átmentését bízták-e, mert ugye ez az egyik narratíva, Magyar Péterre, aki majd, ha a második pártként, tehát a legerősebb, úgymond ellenzékiként végez, akkor ő koalícióra lép, ugyan nem tudom, hogy hol és mikor, hiszen egy uniós választásról beszélünk, tehát ezek az egész szövegek, ezek úgy tüntetik fel a dolgot, mintha egy valóságos országgyűlési választásokat vívták volna meg. Ugye, ami napirenden van, az az,
hogy hány képviselői helyet veszít el a potenciális fasiszta blokkban, az Európai Parlamentben a Fidesz. Ha sokat veszít, akkor ebben azt hiszem lehet, hogy taktikailag föl lehet használni a gyurcsányozást, de az van napirenden, hogy az a személy, aki el akarja foglalni Brüsszelt, az a személy, aki új koalíciót akar a fasiszta pártok élére állva a parlamentben, Strasbourgban teremteni, mennyit veszít. Azonban a fővárosi közgyűlésben lesz listás szavazás, és a fővárosi közgyűlésben minden valószínűség szerint nagyon komoly koalíciós kényszer fog kialakulni, mert egyik blokk sem látszik ma többséget szerezni képes alternatívának, és ott van középen a Tisza párt, amelynek a jelöltjeit sem ismerjük, azt sem tudjuk honnan jönnek, semmilyen budapesti szakpolitikai kérdésben még nem szólaltak meg, mindjárt vége a kampánynak, és valószínűleg ők lesznek a mérleg nyelve a budapesti fővárosi közgyűlésben, az is lehet, hogy megnyerik a budapesti listás szavazást. Ez szerintem döbbenetesen veszélyes, vagy ijesztő szenáriónak tűnik legalábbis számomra budapesti lakosként, úgyhogy ez tényleg van. Egyébként az eredeti kérdésen egy politikai stratégiai dilemmának látom, lehet, hogy a Magyar Péter fejében nem így kereteződik, nekem ez ennek tűnik, és az a fő kérdés, hogyha én megjelenek új pártként a politikai piacon, akkor honnan tudok legnagyobb eséllyel, leggyorsabban szavazókat szerezni? A Fideszből tudom levenni a peremen túli embereket, vagy pedig máshonnan, olyan pártoktól, ahol esetleg a peremen túllévő választók igazából elégedetlenek, sok vesztes választáson vannak túl, csalódottak, apatikusak, és őket könnyebben le tudom arról a vonatról szedni, amin eddig utaztak. És ez azért érdekes, mert hogy azt szokták mondani, hogy a DK-nak nagyon komoly magszavazói vannak, és mondjuk egy Momentummal ellentétben erős elkötelezettségű szavazói is vannak, igen vannak, viszont az elmúlt években a DK erősödését azt hozta, hogy elkezdett egy perem kialakulni e köré, akik jellemzően azért gyűltek a párt mellé mögé, mert hogy ez a legerősebb ellenzéki alternatíva, és ők végre erőt keresnek, ami szembeállítható Orbán Viktorral. És igazából ezt a peremet pattogtatja le Magyar Péter az erővel, az erő szembeállításával. Tehát akkor mégiscsak a harmadik verziónak, amit felsoroltam, valami igazságot vagy szavaz. Én abban találok igazságot. Hogy azért gyurcsányozik ennyit, mert le akarja szakítani ezt a 901 millió szavazót, vagy legalábbis ennek egy részét. Ebben az időpillanatban, mert hogy nagyon igaz, hogy nem országgyűlési választások vannak, most az ő első számú politikai rivális a stratégiai szempontból a Demokratikus Koalíció. A fővárosban ugye az a kérdés, hogy meg tudja-e bénítani a vélhetően nagy fölénnyel nyertes Karácsonyt, és mi lesz az ára, ha ezt mégse teszi meg. Onnét kezdve érdekes majd az, hogy mi fog történni az úgynevezett rendszerváltással. Hiszen azért itt azok a kritikai hangok, amelyek Magyar Péterrel szemben megfogalmazódnak, azok mindig azt mondják, hogy hol van a rendszerváltás, hol látjuk ennek a bizonyítékait, hol tudott olyat mondani, ami őszintén szólva meglehetősen nevetséges. Tehát én szerintem a visszaszámlálás majd 10-én kezdődik. De ha sikerülne is Magyar Péternek az ellenzéki szavazók óriási többségét maga mögé állítania, önök szerint hány párt és milyen pártok maradnak Magyarországon? Milyen politikai tagoltság várható? Ha Magyar Péter arra számít, pontosabban azt állítja, hogy 2026-ban idézem, a Magyar Honfitársak és a Jóisten segítségével egyedül fog kormányt alakítani, akkor ez milyen jövőt vetít előre? Azért azt se felejtsük, hogy lehet, hogy most bizonyos pártok a vonal alatt maradnak majd, mostani parlamenti ellenzéki pártok a vonal alatt maradnak majd, ettől még nekik lesz frakciójuk az országgyűlésben, marad frakciójuk, lesznek polgármestereik, hiszen az önkormányzati választásokon a Tisza párt nem indul. Adott esetben lesznek megyei közgyűlési mandátumaik, hiszen a Tisza párt ott sem indul, és a Tisza párttal szimpatizálóknak valahova húzniuk kell majd az X-et azon a szavazólapon is, tehát maradnak pozícióik, és ebből azért szerintem nem teljesen reménytelen a további politizálás. Ezzel együtt van egy olyan elmélet, amely azt mondja ki, hogyha ezen az európai parlamenti választáson az úgynevezett baloldali liberális pártok közül egyik sem tud egynél több mandátumot szerezni, tehát vagy egyet sem, vagy maximum egyet, akkor óhatatlanul ki kell alakulnia valami új dolognak a baloldalon is, mert egyszerűen ezt a rossz eredményt már nem lehet megúszni, és hogy az is lehet, hogy az a valami, az majd egy várhatóan győztes Karácsony Gergely körül kell, hogy koncentrálódjon,
ha erre neki van ambíciója, és ha erre neki van akarata, terve egyáltalán. De ha távlatosan nézzük, ha Magyar Péternek mégis sikerül lenullázni a demokratikus ellenzéket, nem csak a kisebbeket, hanem idővel mondjuk a DK-t is, mi jön utána? Hány pártrendszer lesz az? Ugye Magyar Péter taktikája egyelőre egy egyszemélyes taktika. Ugye itt most arról beszélünk, hogy van pártja, meg majd beül, meg és így tovább. Mi van akkor, hogyha ez az egyszemélyes taktika folytatódik június 10-én is? Miért gondoljuk, hogy ez a technika és ez a taktika, amelyik nagyon sikeresnek látszik, ez most egyszer csak véget ér? Miért érne véget? Hát, hogyha arról beszélünk, mint ahogy beszélt ilyet Magyar Péter, hogyha elég szavazatot kap, akkor elmegy ugye a legfőbb ügyész székháza elé, és megkéri, ha én jól emlékszem. És ez nem volt világos, hogy ez most van, vagy majd 2026-ban lesz. Csak úgy mellékesen kérdezem, mi van akkor, hogyha ez folytatódik? Ön mondta az előbb, hogy ez nem egy országgyűlési választás, csak egy európai, illetve egy önkormányzati. Nagyon sok felé ágazhat ez a történet. Én nem gondolnám, hogy ez csak egy irányba mehet. Van egy olyan érdekes dilemma, hogy miközben Magyar Péter 2 listát is vezet ezen a választáson, egyrészt az európai parlamenti listáját a Tiszának, másrészt a budapesti fővárosi közgyűlés listát, jelen tudásunk szerint egyik helyre sem szeretne beülni, tehát sem a fővárosi közgyűlésben nem szeretne beülni, sem az európai parlamentben. Ez egy viszonylag ritka, tehát egy politikus nem szeretne közhatalmi pozíciót betölteni, és nehéz is első blikre megmagyarázni, de hogyha várhatóan ez történik, akkor szerintem érdemes fölvetni, hogy, és egyébként ha lesz mögötte 1-1,5 millió szavazó a mostani felmérések alapján nagyjából, inkább most az 1-hez van közel, de hát most érkezik majd meg ezen a héten, amikor ez megjelenik ez a beszélgetés Budapestre, pár nappal később tartja a tervezett nagy tömegdemonstrációt, azért billenhet ez még sok felé. Szóval, hogy ennyi ember az már önmagában politikai autonómiát vagy cselekvési teret jelent számára. És valóban ő valószínűleg úgy látja, hogy buta lenne bekorlátozni magát egy fővárosi közgyűlési mandátum, vagy egy EP mandátum adta keretek közé. Ő valószínűleg elindul pártot szervezni, közösséget szervezni, és ha már fideszes szocializáció, vagy politikai szocializációs minta, ez kísértetiesen hasonlíthat arra, amit Orbán Viktor csinált 2002 után, amikor esze ágában nem volt beülni a parlamentbe, persze a mandátumot fölvette. Polgári körökre gondol. Elindult, és ő a saját maga, a mögötte álló szavazatok a legitimációt felhasználva közösséget, pártot szervezett, és lényegében akkor cserélte le a Fideszt, és tette egyszemélyes párttá, hiszen ha már arra beszélünk, hogy melyik párt egyszemélyes, hát a Fidesznél egyszemélyibb pártot nehéz lenne mondani a mai magyar politikai palettán, a Tiszával együtt is. Bartus László kollégám az Amerikai Népszavában, én Bartus írásait nyomon követem a népszava.us oldalon. Egyik cikkében így fogalmaz, idézem. Előbb van a kritikus tömeg, amely az utcán változást akar, és utána vannak a vezetői, akiket a tömegmegmozdulások termelnek ki. Amikor előbb van messiás, és a tömeg a messiásért megy az utcára, abból szabadság nem lesz, csak személyi kultusz és vagy másik diktatúra. Természetesen akár még így is lehet. De azt is látom, hogy egy személyiségben, egy történelmi személyiségben mindig több alternatíva rejlik. Ráült egy hullámra Magyar Péter. Nem ő teremtette a hullámot, de ő vezényli egyik térről a másikra. És hogy ebben megállt tud-e parancsolni a saját ösztöneinek, a saját hajlamainak, a sikerességének. Ezt nem tudjuk, és ugye valóban fennáll a fideszes szocializáció okán a veszély, hogyha ő kiszeretett Orbán Viktorból, miért ne szerethetne bele saját magába, ez a levezetésnek, a Bartus-féle levezetésnek a lényege. És akkor ön a személyi kultusz, vagy egy másik diktatúra? De én most azt gondolnám, hogy ugye most egy alternatívát látunk, azzal szemben, hogy semmilyen alternatíva nem volt eddig. És ezért azt szeretném mondani, hogy a mi felelősségünk az ugye 3 utat kínál nekünk. Az első, ez a Bartus-féle út, és még sok értelmiségi barátom útja, akik maguk vágják el Magyar Péter torkát, vagy azért, mert túl fideszes, vagy azért, mert nem eléggé rendszerváltó, és így tovább. Tehát meg kell tőle szabadulni, azt a
kevéske karcot, amit ezen a jégpáncélon ő ezzel ütött, hagyják, hogy összenőjön. A 2. számú, ez a mi lelkiismeretünk, a 2. számú alternatíva, így elbeszélgetünk, és megvárjuk, amíg Orbán Viktor és kopói átvágják Magyar Péter torkát, vagy ellenállhatatlan ajánlatot tesznek neki. A 3, hogy megpróbáljuk magunkkal ragadni, tehát próbálni arra az útra téríteni, ami mintha lehet, hogy látszik. Nevezetesen, hogy feltörni a rendszert, átalakítani a rendszert, más pártoknak is lehetőséget biztosítani, fölrázni más pártokat, és a szeretet erejével, ami csak egy demagógia nála, de lehetőséget adni ennek az átalakításnak. Ön hogy látja ezt, amit Bartus felvetett? Az én habitusomhoz közelebb áll az, hogyha szeretném megérteni, hogy miért zajlik ez, miért pont Magyar Péter, miért van az, amiről, és akkor itt csatolok vissza a kérdésre, miért van az, hogy hamarabb van messiás, mint a messiásnak bármiféle üzenete a tömegnek, amely őt a pajzsára emelte. Tehát ez ugye tényleg nem logikus dolog, és ez könnyen belátható. Hogy nincs üzenet? Hát dehogy nincs. Hát az az üzenet, hogy ti ugye a kegyelmi botrányban átléptetek minden erkölcsi Vegyük határt. vissza a hazánkat, meg váltsunk elitet. Ilyen címtű üzenetek vannak, csak ez engem kísértetiesen emlékeztet arra, amikor 2008-9 tájékán hát gyakorlatilag üres lapra szavaztak az emberek 2/3 egy másik választási rendszerben, egy sokkal kiegyensúlyozottabb, sokkal konszolidált nyilvánosságszerkezetben a Fidesznek, úgy és anélkül, hogy bármit kellett volna ezért ígérjen, vagy bármilyen programot le kellett tegyen ezért Orbán Viktor. Egyszerűen véget ért valami más, abból kiábrándultak az emberek, úgy látszik azóta is, hogy visszavonhatatlanul, és egyszerűen a másik oldalon ott volt egy üres lap, amit aláírtak. És most már sokan azok közül, akik aláírták, például Márki-Zay Péter, például Magyar Péter, azt mondják, hogy nem volt jó ötlet aláírni ezt az üres lapot. Én csak azt kérdezem, hogy akkor most miért lenne jó ötlet aláírni? De attól, hogy ezt az Orbán rendszert közt nem kérjük, ebből nem következik, még a kommentátorok szerint sem, hogy ez kizárólag egy útra, nevezetesen a Magyar Péter-féle diktatúrához tudná átvezetni a tömegek hangulatát. Nem, szerintem kinyitja az alternatívákat. Van itt egy olyan veszély, és erről szerintem ezen a ponton talán muszáj beszélni, hogy ugyanakkor ki van építve egy teljes kulisszarendszere ennek a minimum autoritár hatalomgyakorlásnak, mindenféle intézménnyel, választási rendszerrel, stb. Sokan elmondják, hogy amit a Fidesz teremtett meg. Sokan elmondják, hogy a választási rendszer az a Fidesznek kedvez. Nem, a magyarországi választási rendszer jelenleg a Fidesznek kedvez, mert ők a torony magasan legnépszerűbb párt, de ha úgy alakulna, hogy nem ők lesznek, és egy másik párt lesz a legnépszerűbb párt, akár a Tisza, Magyar Péter, bárki, akkor hirtelen az ő oldalukra billen majd ez a politikai rendszer, a választási rendszer, és akkor vajon ugyan Magyar Péter lesz akkora államférfi, vagy bárki más, hogy azt mondja, hogy nem, a saját pillanatnyi politikai érdekeim ellenére is megváltoztatom a választási rendszert, és arányosabbá teszem. Bízhatunk-e bárkiben annyira, hogy ezt elhiggyük neki bemondásra? Nem, egyáltalán nem bízhatunk, magunkban bízhatunk. Én tulajdonképpen ezért mondtam ezt a 3 alternatívát. Elvágjuk a torkát, drukkolunk, hogy a Fidesz elvágja a torkát, vagy segítjük, hogy legyen ilyen alternatíva. Megértettük, itt akkor egy kicsit megpihenünk, pár másodpercben addig támogatóink jönnek, de aztán rögtön folytatjuk a vitát Magyar Péterről. Gree energiahatékony légkondicionálók és hőszivattyúk hazánk és a világ első számú klímamárkájától. Gree, az otthon nyugalma. Fedezze fel a világ szépségeit földközi és karib-tengeri, valamint izlandi és norvégiai hajós útjainkon is. OTP Travel, mert biztosan utazik. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Folytatjuk a vitát Magyar Péterről, illetve a Magyar Péter jelenségről Csillag István jogásszal és Kele János közgazdásszal. Ők mindketten a közelmúltban egy-egy cikkben fejtették ki álláspontjukat. Csillag István inkább Magyar Péter mellett, Kele János pedig Magyar Péter ellenében. Folytassuk a stílus kérdésével, azt kérem. Magyar Péter szeretetet, megértést, árokbetemetést, békét, összefogás hirdet egyfelől. Ehhez képest
minden megszólalása, ha én jól figyelem, uszító és nagyban gyűlöletkeltő. Nem egyszerűen kritikus, hanem szerintem egyenesen megsemmisítő, állandó jelzőket aggat az ellenségeire, személyükben támadja, járatja le őket, bohócoknak, semmire kellőknek, drogosoknak, selejteseknek, és persze kék Fidesz, ez a szavajárás a demokratikus koalícióra vonatkozóan. Ez így rendben van? Ugye, ha egy államférfit idézhetnék, azt mondta Churchill a parlamentben, hogy ön lop, amivel csak annyit akart mondani, nem értek önnel egyet. Tehát azért el vagyunk szokva attól a fajta hangtól, hogy bizonyos dolgokat, hogyha valakivel nem értünk egyet, és abban, amiben nem értünk egyet, azt úgy megpróbáljuk kiteregetni a szennyesét, azt ugye eddig nem mondták el a politikusok. Nem alkalmaztak ilyen hangot. A Fidesz ez azért megpróbált hozzászoktatni bennünket, és én akkor is elutasítottam. Ez esetben, hogy egy új hang a régi terminológiát, illetve a régi hangot használja, azért az nekem megint csak baljós előjel. Kicsit az érzésem is van, hogy jártunk már itt, amikor Márki-Zay Péter közös ellenzéki miniszterelnökként a Orbán Viktor fiának a vélt valós szexuális hovatartozását emlegette a nyilvánosság, meg más fideszes politikusokét, és akkor mintha lett volna abban valamiféle ilyen szemlesütős közmegegyezés, hogy nem tetszik nekünk, de hogy ez talán a saját fegyverüket kell ellenük fordítani. És hát erről legkésőbb 2022-ben kiderült, hogy nagyon nagy tévedés. Tehát nem lehet a migránshozó kormánypropagandával szemben migráns számlálót kihelyezni, majd azt várni, hogy akkor nyerni fogunk, mert hogy ez nem így működik, a politika nem így működik. Kicsit itt is ezt érzem, hogy igen komoly felelőssége van akár a véleményformálóknak, akár az elitnek, akár az értelmiségnek abban, hogy valamiféle határt szabjon ennek a jelzőhalmozásnak. Ugye a politika nagyon átalakult, és a mai nyilvánosságban az, hogy átüsse valaki az inger küszöböt, egyre erősebb jelzőket kell használni. Kicsit olyan ez, mint egy valóságshow, ki kiabál jobban, ki tudja inkább szidni a másikat, jobban megalázni a másikat, és azt reméli, hogy ezáltal majd a másikat gyűlölők többen szavaznak rá, és ugye hát ebben a kertévés valóságsóként működő politikai üzemben annak van igaza, aki több szavazatot kap. És ezt is ebbe a képbe illeszkedőnek látom Magyar Péternél, meg hát a varázs része, hogy jön itt egy ember, aki azt mondja, amit gondol. Ha valakiről azt gondolja, hogy drogos, akkor azt le fogja írni a Facebookon, meg el fogja mondani egy interjúban, hogy ő drogos. Nem köntörfalaz, ő nem a politikai elit része, nem hazudik a szemünkbe, nem írja körül ezeket a dolgokat, hanem azt mondja, amit gondol. És ez az ő svungjának szerintem, ha nem is nagy részben, de valamilyen kis részben azért része. De ezt ön el tudja fogadni, ez a kérdés? Nem, én nyilván nem, tehát nekem ez nem ízlésem, tehát ha ez a kérdés, akkor nem, csak közben értem és látom, hogy sokak meg miért győzik meg magukat arra, hogy oké, jó, ez belefér, mert van egy nagyobb ügy, ami fontosabb ennél. Nem állítanám ezt. Azt mondom, ugye, hogy amivel kezdtem. Ez egy fideszes fickó. A fideszes fickók stílusában ennek van helye. Ő így tud beszélni, ez a szótára. De ide jön közénk egy fideszes, úgy beszél, mert hiszen ott szocializálódott. Úgy beszél, mint egy fideszes, nem csak a fideszesekről, a fideszesek körében. Ez egy elfogadott stílus, tehát amikor arról beszélünk, hogy ki honnét tud leszakítani melyik peremről, ott lehet, hogy ez hatásos, miközben a mi emberünknek képzeljük, az én emberemnek hiszem, hogy ő itt karcolja ezt a jégtáblát, de idegenkedem ettől a stílustól. Na most akkor mit is csináljak? Az a dolgom, hogy elmenjek őt pallérozni, hosszú cikket írjak, hogy hát azért ez a nünüke, ez nem volt helyes. Vagy arról írjak-e, hogy amikor ő rámutat, hogy ez egy maffiaállam, hogy ellopta Tiborc, hogy arról beszéljek-e? Mert hogyha azt teszem, hogy nekem nem tetszik ez a szóhasználat, következésképpen én tudom, hogy te egy rongy fideszes vagy, te csak a fideszesek bábja vagy, akkor én írlak ki. Ez a feladatom? De én nem gondolnám, hogy ez a feladatom. Szerintem az egy fontos adalék, hogy kikre használja ezeket a nagyon erős jelzőket, és ez talán rávezet minket arra, hogy ez mennyire tudatos vagy belülről fakad. Alapvető, nem Orbán Viktort
használja ezeket a jelzőket, hanem Deutsch Tamásra, Rogán Antalra, Tiborcs Istvánra, Mészáros Lőrincre, olyan figurákra, akik sokszor dokumentált módon a fideszes táboron belül sem igazán népszerűek, akikkel sok baja van a fideszes szavazóknak, és igen, és hogy őket támadja nagyon erősen akár ilyen mélységekig is, mert azt gondolja, vélelmezem én, hogy ezzel el tud bizonytalanítani a Fidesz tábor peremén lévő embereket, és az ellenzékből is nem a középütt, viszonylag nagy elfogadottsággal rendelkező politikusokat pécézi ki magának, nem a Karácsony Gergellyel személyeskedik, ha csak le nem maradtam valamiről, hanem inkább olyanokról, akár így Gyurcsány Ferencet említve, akiknek a megítélése finoman szólva vegyes, és nem örvendenek túl nagy osztatlan népszerűségnek az ő által elérendő választói csoportokban. Én ebből a szempontból ezt egy tudatos választásnak tartom, amitől ez persze nem lesz kevésbé taszító vagy ijesztő, lehet, hogy még inkább. De annak az érzetét vagy illúzióját kell tudni nyújtani, hogy én őszintén beszélek, pacekba beszélek, és azt mondom, amit gondolok, és nem nézlek benneteket hülyének. Erre az illúzióra vágynak a választók, és ezt az illúziót tudta nagyon kevés, vagy akarta nagyon kevés ellenzéki politikus megadni az elmúlt időszakban, és ezért nem érezték őket elég hitelesnek, ezért elitistának érezték őket sok esetben, leereszkedőnek érezték őket sok esetben, és itt van Magyar Péter, aki pedig ezzel nem foglalkozik. Nagyon más, mint amit egy politikustól megszoktunk, és ezt egy tömeg díjazza, azzal együtt is, hogy mi itt húzzuk a szánkat rá. Mondok valami mást. Emlékszünk talán még arra a csurkaféle jelszóra, hogy se nem jobb, se nem bal, keresztény és magyar. A keresztény Magyar Péternél ugyan még hiányzik, ő azt mondja rendszeresen se nem jobb, se nem bal, hanem magyar, és rendszeresen a Jóisten segítségét reméli tervei megvalósulásához, éppen úgy, mint Orbán is, meg annak idején Márki-Zay is. Aztán óriás keresztet hord, előbb a nyakában, újabban, ha jól láttam, a csuklóján hordja a keresztet, és szenteket idéz, többnyire ugyanazt a szentet. Ilyen lenne a felvilágosult forradalmár? Nagyon érdekes ez a csurka hasonlat, aminek a maga idejében teljesen egyértelműen antiszemita vonzata volt, vagy jelentése volt. Tehát teljesen egyértelműen ez volt akkora jelentése. Ma nyilván a névegyezés miatt is ez valamivel kisebb éllel, meg aztán nyilván eltelt sok idő, tehát ez kevésbé élesen kereteződik így. Én itt is azt tudom mondani, hogy vagy önazonosan csinálja ezt, ehhez ismernünk kellene, egy sokkal hosszabb ideig kellene a nyilvánosságban lenni, hogy meg tudjuk mondani, hogy ő milyen valójában ebből a szempontból, vagy pedig azért csinálja, hogy ezen a bizonyos árkon ne tudják olyan könnyen túllökni. Tehát, hogyha eljön majd az az időpont, amikor tényleg morzsódik a Fidesz tábor, akár 26 előtt, ennél a mostaninál jóval nagyobb volumenben, akkor hozzá át lehessen zsiripelni, miközben azokhoz a pártokhoz, amik korábban ezektől a szimbólumoktól például élesen elhatárolták magukat, akarva akaratlanul, azokhoz nem lehetett átzsiripelni. Ha nagyon le akarom csupaszítani egy mondatra, talán a brandjét úgy tudnám leírni Magyar Péternek per pillanat, hogy ő úgy fideszes, hogy nem fideszes. Ezt akarja üzenni magáról. Olyan vagyok, mint egy fideszes, csak nem vagyok fideszes. És az is akkor a brandépítés része lehet, amikor a derékszíját a feje fölött lóbálva üzen Dobrev Klárának? Tényszerűen szerintem kimondhatjuk, hogy egy politikai lejárató kampányt csinált ebből a Fidesz Magyar Péter ellen, kiplakátolták Debrecent ilyen derékszíjas, áthúzva plakátokkal, és erre válaszul Magyar Péter is levette a derékszíját, az, ha jól tudom, akkor készült az a kép, amikor ott felemelte, vagy nem is tudom, mit csinált, és egyébként ellepték a különféle internetes platformokat az ő híveinek a képei arra, hogy emellett a plakát mellett pózolnak a derékszíjukkal. Én szerintem ez tudván azt, vagy tisztában léve azzal, hogy mekkora probléma Magyarországon a családon belüli erőszak, hogy ennek egyébként a jogszabály háttere hogyan alakult, milyen védelmet kapnak a bántalmazott nők és vagy férfiaként családon belüli erőszak kapcsán, milyen ítéletek születnek vagy nem születnek, milyen rendőrségi feljelentések születnek vagy nem születnek, ez dermesztően ízléstelen. Értem, hogy ez a politikai logika, ez a szellemi polgárháborús hangulat azt váltja ki a politika mellett elköteleződő szereplőkből, hogy ha megtámadnak, akkor nekem kétszer akkorát kell visszatámadjak, mert aki meghunyászkodik, az veszít, mert ahogy a miniszterelnök mondja, az erővel csak az erő mehet szembe. Tehát ez a patológiás politika felfogás, ez teljesen átitatta a magyar közéletet. Nem tudnak más politikai koordinátorrendszerben gondolkodni, és erre a Magyar Péter hívei egy kiváló példa.
Ettől még én azt gondolom, magánemberként ennyit talán kimondhatok, hogy dermesztően ízléstelen. Önök szerint tényleg ki kell dobni a rendszerváltás utáni korszakot, mint károst és haszontalan, minden cselekvő képviselőjével, szereplőjével együtt? Természetesen nem. Hogyha senkire nem volna igény az 1990 és 2010 közötti politikai osztályból, akkor azért nem azt látnánk, hogy ennek a politikai osztálynak sok reprezentás ott van mai napig a parlamentben. Tehát nekik van választói felhatalmazásuk, megkapják azokat a szavazatokat, amikkel be tudnak kerülni a parlamentbe, önkormányzatokba, ide-oda, amoda. Amire nincsen felhatalmazásuk, és ez most már hosszú ideje nyilvánvaló, hogy a kormányzás lehetőségét visszaszerezzék. Itt hiányzik valami. Valamiféle legitimáció, hitelesség, nem tudom, és ezt úgy látszik, vagy azt mutatja az elmúlt 14 év, hogy ezt nem is tudják egykönnyen reparálni. Lehet, hogy ehhez valamiféle szellemi, ideológiai innovációt kellene végrehajtani, lehet, hogy valahogyan viszonyulni kellene a 2010-et közvetlenül megelőző korszakhoz, hogy igen, akkor mi ezt és ezt rosszul gondoltuk, rosszul csináltuk, elhibáztuk, ha újra megkapnánk a lehetőséget, akkor ezt és ezt és ezt máshogy csinálnánk, nagy nyilvánosság előtt. És hát van egy olyan történeti tapasztalat is, erről Csizmadia Ervin szokott hosszan beszélni, hogy Magyarországon valahogy mindig úgy alakul, hogy kialakul egy uralkodó párt, aki hosszú időre megszerzi a hatalmat, és annak az ellenzéke képtelen lesz leváltani azt az uralkodó pártot, nem tud innoválni ellenzékből, nem tudja kiépíteni az intézményeit, amin keresztül tudná egyáltalán versenyre kényszeríteni az uralkodó pártot, és az uralkodó párt bukása végül úgy következik be, vagy annak a vezetőjének a bukása úgy következik be, hogy azon belülről jön az ő riválisa, aki megújítja, megreformálja, és a rendszer tartó pillanatét békén hagyja, de csinál valami kicsit újabb verziót belőle. És én nem tudom, mennyire determinisztikusak ezek a történeti hagyományok, hajlok arra, hogy van jelentőségük, de nem szabad meghosszabbítani a vonalakat a történelemben, de kétségtelen, hogy ez is nyomja ezeknek a 90 és 2010 között sokszor kormányzó pártok utódjainak a vállát, hogy ezzel nem tudnak mit kezdeni, nem foglalkoznak talán ezzel a kérdéssel eleget. Ugye itt két kérdés keveredik. A személyek, meg az intézmények. Ugye a rendszerváltás intézményei közül elvileg mindegyiknek megvan a homlokzata, de hiányzik a működő képessége. Van homlokzata a parlamentáris demokráciának, de lényegében innét kitolatott egy egyszemélyi diktatúrába a Fidesz rendszere. De az az időszak, mint amiről beszélünk, 1990 és akár mind mostanáig termelt ki nagyon sok mindent, amihez ragaszkodunk. Mondanék csak egyet. Hát a rendszerváltás terméke nem másé, hogy az Európai Unió tagjai vagyunk, ami nélkül Magyarország már régen eldőlt volna és földőlt volna. A rendszerváltás utáni időszak termelte ki a NATO tagságunkat, amiről, amikor itt szaval Orbán Viktor, hogy hogyan tudnánk megtartani a szuverenitásunkat, sehogy, mert az ő Putyinja grasszálna itt, mint ahogy grasszált is a Nemzetközi Beruházási Bank képviseletében. Bocsánat, azt mondta a Partizán interjúban, a legelső Partizán interjújában, amikor a jogállamiság kapcsán kérdezték, és ugye fölrótta az ellenzéki pártoknak, hogy balga módon ilyen ostobaságokkal foglalkoznak, mint a jogállamiság, meg különféle intézményeknek a működése, erről szónokolnak Brüsszelben, miközben ez az ő megfogalmazásában whatever, peanuts, nem számít, senkit nem érdekel. Az azért sokat elmond az attitűdről, és közben most már esetileg mond dolgokat, amiket egyébként helyre kellene állítani, de hát ugye az egésznek a keretrendszere mégiscsak ez. És mondok még egy érdekes dolgot, ami a rendszerváltás vívmánya, ez a konszenzusos politizálás, a koalícióépítés kényszere. Meg kell egyezzenek különféle politikai oldalak abban, hogyha meg akarnak valósítani valamit. Az elmúlt 14 évben felnőtt egy olyan generáció, aki ezt a gyengeség erejének tartja. Tehát mi az, hogy majd a következő fővárosi ciklusban itt egyezkedni kell, és nem az van, amit a főpolgármester mond, akit megválasztottunk. Hát ez káosz. Így nem lehet élni ebben, miközben valójában a rendszerváltáskor azt gondoltuk, vagy gondolták az akkori politikusok, hogy ez a dolgok megfelelő menete. Így kell meghozni a döntéseket. Ehhez képest Magyar Péter azt mondja, hogy 26-ban megnyerem egyedül a választást, és én fog kormányozni. Ez nem éppen a rendszerváltáskor megálmodott politikai konszenzus kereső társadalomnak a képe, szerintem.
Na ez az én kérdésem, eljutottunk ezzel a lényegig, hogy önök szerint mi szól amellett, hogy Magyar Péter a szabadságot, a választás lehetőségét védi, és mi szól amellett, hogy épp ellenkezőleg a demokráciát sorvasztja el? Mi az, ami a mai életünket meghatározza? Orbán Viktor diktatúrája. Milyen választás lehetőséget kínál? Azt a választás lehetőségét kínálja, mint amit eddig is ismertünk. Ugye az úgynevezett rendszerváltó pártok eltűntek, az ellenzéki pártok pedig egyáltalán nem alternatívát kínálnak. Természetesen engem is elgondolkodtat ennek a fickónak a szövege, ennek a fickónak a személyisége, ennek a fickónak az öve, ennek a fickónak a napszemüvege, és még sok minden más. De napirenden most az van, hogy hány abban a frakcióban, amiben majd Orbán Viktor beülhet, mekkora lesz azoknak a száma, akik Magyarországról lényegében ezt a korlátlan fasiszta diktatúrát képviselik. Ha kevesebb lesz, akkor van választási lehetőség, akkor van alternatíva. És akkor kezdődik az a kérdéssor, amit ön meg te föltettetek június 10-én, hogy hova tart. Látok intőjeleket, egyszerűen túl vonzó és túl veszélyes ez a kiépült intézményrendszer vagy keretrendszer ahhoz, hogy valaki egy az egybe beleüljön, és egyébként majdnem mindenkitől félnék a mai magyar politikai piacon, hogyha megkapná ugyanezt a felhatalmazást, ami most a Fidesz rendelkezésére áll. Ebbe beleértem Magyar Pétert is. Az a feladat, hogy ne kapja meg. Az a feladat, hogy ne kapja meg, csak ugye először valakinek meg kell adni, hogy utána lebonthassa, hiszen így csak így tud megtörténni. Én egyet ismerek, volt ma egy párt, a MOMA, Bokros Lajos 500 napos programja, amelyik arról szólt, hogy megnyerjük a választást, és 500 nap alatt átalakítjuk az intézményrendszert. Tehát én most azt gondolnám, hogy természetesen ebből a fickóból nem nézem ki, hogy ő Bokros Lajos. De azért azt sem nézem ki, hogy ne tudná ennek a lehetőségét, ha olyan helyzet adódik, megismerni és képviselni. Azt írja ön az Élet és Irodalombeli cikkében, hogy Magyar Péter most az önkényuralommal szemben a szabadságot, a választás lehetőségét védi, másképpen fogalmazva liberális gondolkodású ember. Csak hogy Magyarnak a megszólalásai tömegéből az derül ki, hogy csak és kizárólag azoknak a szabadságát és választási lehetőségét védi, akik őt választják, a többiekét nem. Az ilyen lenne a liberális? Meg tudja másképp ezt, tehát az ő igazságát meg tudja valósítani anélkül, hogy megpróbálja elnyomni a többieket. Az, amit ő képvisel, mint ék, az kinyitja a többiek előtt is a teret, ha csinálják, hogy legyen terük. Mert Magyar Péternek egy feladata van, hogy ennek a rendszernek a képviseletének a teljességét gátolja meg Strasbourgban, az Európai Parlamentben. És ez egy alternatíva. Hát ez a tér akkor nyílik ki, hogyha jelentősen kevesebb szavazója lesz a Fidesznek, mint ma, mert amíg 40-45%-on állnak, és inkább 45, addig ez a tér csak átalakul, de nem nagyon nyílt ki. Tehát most éppen van egy nagyobb párt az ellenzéki oldalon, de ugyanúgy vele ott áll szemben egy viszonylag nagy és tömbösödött Fidesz. Szerintem az a nagy kérdés, és ez viszonylag gyorsan el fog dőlni, hogy 2026-ra fordulva milyen típusú koalíciót épít Magyar Péter, akar-e egyáltalán koalíciót építeni? Láttunk már olyan pártokat, amelyek nem akartak. Vona Gábor Jobbik azt mondta, hogy ne is keressék ilyen hülyeségekkel, ő egyedül indul a választáson, meg fogja nyerni egyedül. Nem nyerte meg, szerzett 20%-ot, volt egy másik 20 pár százalékos blokk, és a Fidesz 41 nehány százalékos, 2/3 szerzett. Tehát ezeket már láttuk, ezeket nem olyan nehéz elképzelni. Vagy azt fogja mondani Magyar Péter, hogy valamiféle koalíciót kell építsek, valamiféle gesztust kell tegyek a liberálisok felé, valamiféle gesztust kell tegyek a szociáldemokraták felé, a zöldek felé, és így tovább, és megpróbálok, még ha nem is ezekkel a politikusokkal, ezekkel a pártokkal, de ezekkel a szavazói csoportokkal valamiféle koalíciót alkotni, hogy így hívjam ki a Fideszt, és viszont ezen az úton majd olyan kérdésekre kell válaszolnia,
hogy a liberális demokráciából ő a liberális szóra, vagy a demokráciára helyezi a hangsúlyt. Ugye ez egy állandó vita ellenzék és Fidesz között. A Fidesz azt mondja, hogy nem kell liberális demokrácia, csak legyen demokrácia, a többség döntsön. Ugye? Ez egy nagyon érdekes. Illiberális demokrácia. Meg kell fosztani ezektől, amik akadályozzák a népakarat érvényesülését, mint alkotmánybíróság, meg ilyesmi. Hát ezek felesleges dolgok. Az ő demokrácia felfogásuk más. És ebben hisz Magyar Péter is, nem tudjuk, nem mondott még erről semmit, vagy ő azt mondja, hogy nem, a demokrácia az szükségszerűen liberális, hiszen korlátozzák a népakarat érvényesülését különféle ennél magasztosabb, vagy a társadalmi közjó szempontjából még fontosabb szempontok, amit érvényesítenie kell különféle intézményeknek. Ez nagyon nem mindegy, és előbb-utóbb szerintem el kell válnia a vérnek a víztől. Amikor Kele János a 24.hu megjelent cikkében marvelizált logikáról beszél, mit ért ezen? Hát ismerjük ezeket a Marvel filmeket, a szuperhős filmeket, ahol mindig apokaliptikus konfliktusokat vív egymással a jó és a rossz. Ennek a tétje mindig az ismert világnak a megmenekülése, mindig oldalat kell választani, nem lehet függetlennek maradni ezekben a konfliktusokban, a társadalomnak nincsen szerepe, a vitáknak nincsen szerepe, a hősök vívnak egymással személyes konfliktusokat, ami elrendezi a világ sorsát. Ez súlyosan demokrácia deficites szerintem, ez a típusú kultúra, vagy a dolgok intézésének ez a módja, de az emberek érzelmileg elképesztően bevonódnak, és mivel érzelmileg azonosulnak valamelyik hőssel, nyilván az általuk jónak tekintett hőssel, ezért aztán megmerevednek ezek a frontok, és igazából megszűnik a közbeszéd, a politika, a társadalmi viták rendezésének módjai, a pártok, amik ezt ugye artikulálták korábban egy intézményesített keretben, és én ebben a definíciós térben tudtam elhelyezni Orbán Viktort is, meg Magyar Pétert is, mint szuperhős politikust, aki ilyen típusú protagonistaként jelenik meg, és azt mondja, hogy helyreállítja a világ rendjét, ahogyan annak lennie kell, mindig lázad valami vagy valaki ellen, hiszen hogy a hős az soha nem véd egy státuszkót, neki mindig helyre kell állítania, vagy vissza kell billentenie valamit, és azért lázadnia kell valakivel szemben. Ez egy nagyon közös vonás szerintem bennük, hogy szuperhősként és lázadóként építik meg magukat, csak Orbán Viktor a fősodratú európai liberalizmus ellen lázad, a woke ellen lázad, meg Brüsszel ellen, meg Soros ellen, meg a multik ellen, meg a bankok ellen, meg Mikorki ellen, Magyar Péter meg per pillanat a NER ellen lázad, vagy nem tudjuk. Ő azt mondja, hogy váltsuk le az elitet, egyenlőre ennyit tudunk róla. Visszacsatolva önhöz, azt azért elismerem, hogy természetesen van haszna is annak, hogy Magyar Péter amit csinál, például az, hogy felszítja, és ezt talán ön már mondta, és a rendszerrel szembeni elégedetlenséget, formál valamiféle ilyen közös tudatot róla, és viszonyt hozzá, és ez, ha összeáll az emberek fejében, akkor az jó, mert ez eddig nem állt össze az emberek fejében. De kérdés, hogy ezt milyen áron és milyen célból teszi. Szerintem erről szólt ez a mai diskurzus. Önök szerint mi az egyenleg? Ezt majd 9-én tudjuk meg. Hiszen a tét az, hogy roppan-e valamelyest ennek a rendszernek a gerince, vagy sem. 9-én estesen fogjuk megtudni. Szerintem nem születik olyan eredmény, ami nagy roppanást eredményez. 2026-ban fogjuk megtudni, hogy eredményezette mindez egy szabadabb országot, egy demokratikusabb országot, egy jobban működő köznyilvánosságot, vagy nem. Kétségtelen, hogy van esélye ennek megteremtésre Magyar Péternek, csak szerintem rendkívül sok kockázatot is rejt magában ez az út, és nagyon fontos elágazások lesznek még a következő 2 évben, ahol akár csak egy rossz válasz is eltemetheti ezt a projektet, én ezt gondolom. Csillag István, Kele János, köszönöm szépen, a többit meglátjuk majd vasárnap. Azok, akik értékelik az ilyen és ehhez hasonló elgondolkodtató eszmecseréket, és megengedhetik maguknak, kérjük támogassák műsorkészítésünket. Támogathatnak itt a YouTube-on, a képernyő alatt kissé jobbra található köszönet gombra kattintva, de szívesen veszük a műsorkészítés támogatását a patreon.com-on is, ott a Friderikus Podcast csatornát kell megtalálniuk, nem nagyon bonyolult, valamint itt a képernyő alatt a tartalom leírás követően van egy mindennél egyszerűbb mód, amelyen keresztül támogathatják podcastjaink készítését. Köszönjük a támogatásokat előre is, utólag is. Kis időre még kérem a türelmüket, pár másodperc után visszajövök, mert van még mondandóm. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. A műsor támogatója, a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft. Fedezze fel a világ szépségeit az OTP Travel hajós útjain is.
Legközelebb egy hét múlva is lesz friss beszélgetés itt a csatornánkon, mivel vasárnap választás lesz, annak eredményét fogjuk értékelni Török Gábor politológussal. De addig is keressék, nézzék, hallgassák korábbi beszélgetéseinket, podcastjeinket, amikhez a legegyszerűbben a youtube.com-on a Friderikus Podcast csatornán lehet hozzáférni. Közel 300 archívanyag sorakozik itt az archívumunkba, 6. vízszintes sor, de ha az van kedvük, nézzék végig például Steigerwald Krisztián 6 részes generációkról szóló előadás sorozatát, amelyből igen sok újdonságot meg lehet tudni saját generációnkról, de a velünk együtt vagy mellettünk élő generációkról is, akik látták, közülük sokan teljesen új felismerésekre jutottak, legalábbis ezt írták, gyerekeikkel, unokáikkal vagy szüleikkel, nagyszüleikkel kapcsolatban. De mostanában tettük föl az archívumunkba a 19 éves pályakezdő Vojt Rütkoval még 92-ben, vagy a Huszti Péter jeles színművész rendezővel közel 10 éve készült, ez utóbbi esetében kicsit szomorkás beszélgetésemet. Azonban, ha vidámságra vágynak, felkerült az a talán 2000-ben készült osztálytalálkozó, amelyben Stály Judit és az ő egykori középiskolai osztálya, valamint én és egykori középiskolai osztályom mértük össze tudásunkat, különböző képességeket egy igen szórakoztató műsor keretében. De ezen túl is oly sok mindent megtalálhatnak az archívumunkba, ha rákeresnek. És akkor találkozunk már a vasárnapi választást követően, a jövő csütörtök este is 8 órakor.